Ifjúság, vasárnap. A számolást félretéve, az elkerülhetetlen alászállás az égből, az emlékek látogatása, s a ritmusok szeansza tölti be a lakást, a fejet és a szellemvilágát. Egy ló száguld a kültelki gyepen, a kertek és ligetek mentén, a szén pestiséből ösztökélve. Egy dráma nyomorult nője, valahol a földön, sóhajtozik valószínűtlen búcsúzás után. A deszperádók vihar, részegség és seget után epekednek. Kisgyermekek átkozódását folytanak el folyó mentén. Folytassuk a tanulást a falánk munka zajában, mely sűrűsül és behatol a tömegekbe. Szonett. Rendes testalkatú ember, a hús nem szőlős kertekben függő gyümölcs volt-e? Ó, gyermekség napjai! A test tékozolni való kincs. Ó, szeretni a veszélyt vagy a püszké hatalmát. A föld hercegeket s művészeket termő dülőkben bővelkedett, s a származás a haj bűnökbe és a gyászokba sodort, a világ szerencsét s veszedelmed. De most e halom munka, magad számaid, magad türelmetlenséged, már a te táncod és a te hangod nem rögzítettek, s cseppet sem erőltettek, bár felfedezés és siker kettős eszménye, okozói, s testvéri és titoktartó emberiségben a kép nélküli univerzum által. Az erő és jog tükrözi a most egyedül megbecsült táncot és hangot. 20 év. A tanulságos hangok száműzve. A testi ártatlanság keserűen lehiggadva. Adagio. A serdülőkor végtelen önzése, a szorongos optimizmus, hogy tele volt azon a nyáron virággal a világ. A haldokló dallamok és formák, egy kórus, hogy csillapítsa a tehetségtelenséget és a hiányt. Éj melódiák üvegkórusa. Valóban az idegek hamar elkalandoznak. Még Szent Antal megkísértésénél tartasz. A szárnyaszeget lelkesedés vergődése, a gyermeki gőg rángásai, a levertség és a rémület, mégis hozzálátsz-e munkához, minden harmonikus és architekturális lehetőség izgalomba jön, ülőhelyet körül. Tökéletes, meglepő lények ajánlkoznak fel tapasztalataidnak. Köreidbe álomszerűen tódul régi tömegek kíváncsisága és semmit tévő luxusé. Emlékezetet és érzékeid már egyebek sem, mint teremtő lendülettel táplálékaid. De hát a világ? Mire kikerülsz, mire válik? A mostani jelenségekből semmi. Annyi szent. Jékeli Zoltán fordítása.